colors of the rainbow, so pretty in the sky. Történelmi pillanatnak leszel most a szemtanúja, végre próbaútra megy a zsiguli. 4 hónap szerelgetés, és itt bent állás után végre kimegyünk a napfényre. 30 év után végre vezetek zsigulit, és kipróbálhatom, hogy milyen is kicsit hosszabb távon, mint hogyha trailerről árkálnék föl meg le. Nehogy azt hiddám, hogy annyira könnyen adja magát. Ez annyira megszeretett itt benn, hogy totálisan nem akart kimenni. Fel vagyok öltözve próbautas gúnyára, kerekek felfújva, nyomás ellenőrizve, olajszintek, minden szuper. Mi szarik be? Illetve jön elő, hogy nem működik. A féklámpa. Mégis csak a legfontosabb. És tudod, milyen az, amikor már nagyon mennél, és még mindig van valami szar. Az első tippem az volt, hogy mivel ugye lekötöttem a vonóhorgot a hátuljáról, valószínű, hogy én csesztem el valamit. Úgyhogy a teljes kábelét kihúzkodtam, megnéztem, nem ér össze, semmi, minden rendben van. Kiméregettem, a hátsó lámpát szétszedtem. Izzó jó volt, persze a vonohoronak a cuccát okosan rákötötték, az izzó csatlakozóra azokat lehúzogattam, hogy gyári legyen. És ha már ugye szét van szedve a hátsó lámpa, kicseréltem a tömítést. És most egyáltalán nem szívtam annyit, mint a múltkor a tömítés cseréjével, mert hallgattam a tanácsa. A pápai tanácson. A polgármesternél, a Jenőnél. Hallgattam a tanácsotokra, és az új tömítést előtte meleg vízbe beáztattam. Nagyon szépen és könnyen sikerült feltenni. Egy 10-15 perc alatt meg is voltam vele, nem volt 2 óra, mint a múltkor. Viszont továbbra sem volt jó. Piros helyzetjelző hátra, mindkét oldalon hibátlan. Indexek mind a két oldalra tökéletes, míg a rendszám lámpa is világított. Csak a féklámpa nem. Aztán úgy másfél-két óra szívás után eljön az a fázis, tudod, amikor már majdnem feladod. De nem, ez itt nem az a liga, tetszik tudni. Bebújtam a kormány alá, mondom, kimérem a féklámpa kapcsolót. Hát, ha az szart be mondjuk így egyik napról a másikra, nem volt az. Viszont ott van a biztosíték tábla is. Az utolsó előtti, a 9-es számú biztosíték az, ami a féklámpáért felelős, és nem láttam rajta ugyan semmit, de biztos, ami biztos alapon tettem ide egy újat. Látod is, hogy ez sárga, nekem ilyen régi fajta már nincsen. Megfelelő amperszámmal tettem be egy ugyanolyat, semmi nem változott. Ugyanúgy nem volt féklámpa, viszont mégis meglett a megoldás. Mutatom, mi volt a probléma, hogy a 2 óra szívás helyett micsoda bonyolult és nehéz mozdulatot kellett volna csinálnom. Ennyi. Nem érintkezett megfelelően a biztosíték, ezért éppen nem adott áramot a féklámpának. Visszanyomtam, immár szorosan a biztosítékot. És azóta újra van féklámpa! Megy az autó! Az első, ami feltűnik, az ülés kicsit nyitott. Nem rossz! Van ereje! Lelépek a gázról. Ne fullad le. Nem is nehéz a kormány. Én úgy emlékeztem, hogy tök nehéz ezeknek a kormányok. Ha egy picit megindulsz, jó, hát mondjuk fel van fújva a gumi rendesen. Nézd meg is, milyen finoman megy! Hát ezt rendesen buli vezetni. Öcsi, nem kopog, nem zörög. Marha jó! 52 éves! 51? Mindegy, 50 valamennyi! Nagyon szépen megy! Jó a kupló, jó a fék! Duda is van! Hát ez nagyon buli! Gyerekek, vegyetek egy ilyet! Nagyon nagy feeling! Hú, a videóton megy hátul! Vigyázzunk a videótonra a kalaptartón! Azért én büszke vagyok, mert akárki akármit mond, ez akkor is nagy szám. Nézd meg! Hát jól néz ki! Milyen volt, amikor elhoztam? Full mat volt, most már egy pici fénye van. Dísztárcsák, felnik lefestve, végre üzembiztos, nem áll le! Se melegen, se hidegen, hidegen pöcre indul, melegen pici gázadással indul. Tök jó lett az autó, és mindezt kicsináltam, hogy én egyedül. Jó, kaptam segítséget, persze barátok, ismerősök, nagyon szépen köszönöm mindenkinek, de nézd meg, nem vittem el szerelőhöz, nem vittem szervizbe, itt van, megy, a lábám megy, ami nagyon nagy szó, nem tréler viszi,
jöttem vele vagy 3-4 kilométer, a legnagyobb hang, amit ad az ülésnek a nyöszörgése. Itt a bizonyíték, ne hidd el, amikor azt mondják, hú, majd olyan boldog leszek, ha 100 millióim lesznek, nem kell sok a boldogsághoz. Itt van egy ilyen pár százezer forintos autó, költöttem rá pár tízezer forintot, benne van a meló, ami alatt igazából jól éreztem magam, és nézd meg! Figyelj, őszintén megmondom, nem igazán tudom most az hirtelen, hogy mit kéne ehhez még hozzátenni ahhoz, hogy olyan igazán jó, ugyan élvezhető autó legyen. Semmit. Tök jól megy, kellemesen lehet vele autózni, nem is gondoltam volna, hogy egy ilyen 50 éves orosz autóval ennyire jó érzés menni. Jó a kormány, sokkal nehezebbre emlékeztem, hú, nincs szervó. Nem. Fel vannak fújva a gumik, és biztos jól van beállítva a futómű, nem voltam vele futómállításon. Így, ahogy megvettem, amiket én kicseréltem rajta, mutattam mindent, semmi más nem lett rajta új, ezért én lebeszélni senkit nem fogok. Rábeszélni, annál inkább, tessék ilyen öreg járgányokat venni, felújítani őket otthon kicsinyenként, jól érezni magadat, és akár visszaadni őket az utókornak, jó buli lesz! Kinyitva, tök jól jön a levegő. Szinte, mint a klímám lenne. Jó, este van, nincs már az a nagy nyári meleg. Biztos, hogy a Balatonon a 70-es, 80-as években, amikor ez a műbőrülés felmelegedett, és mondjuk egy strandos nap után be kellett szállnod, nem biztos, hogy őszinte volt a mosolyod, de én most így jól érzem magam, rendesen hozza a lábamra hideget amúgy. Hozzátartozik az igazsághoz, hogy rádió ugye nincs benne. Na most hosszú úton ez unalmassá válhat, de aki nincs elveszve, az rádió híján sem marad magára. Szóljon hangosan az ének, őrülj velem kérlek úgy, ahogy a lény. Ennyi voltunk mára, én meg a nagyon menő Zsigulim!